Székelyudvarhely polgármesteri hivatala Európai Uniós forrásokból modernizálja és alakítja át a csillagvizsgáló környékét. A pályázat által olyan zöldövezetet alakítanak ki, amely különleges növényekkel várja az odalátogatókat, valamint a szabadidős tevékenységek mellett tanulásra is hívja az érdeklődőket. Az egykori csillagvizsgáló környezetében vásárolt meg évekkel ezelőtt a város egy nagyobb területet az ortodox egyháztól, ezzel a céllal, hogy ott a szomszédban lévő Cserehát negyednek, illetve a város alsó felének, tehát a Rákóczi úti résznek egy olyan zöld felületet, parkos részt alakítson ki, ahol arborétum, egyéb különleges növények várják az odalátogatókat. Ennek a pályázatnak nem volt része finanszírozás szempontból a csillagvizsgáló épületének a felújítása, viszont ugye azt nem lehetett vállalni, hogy lesz egy szép környezet és egy romos épület mellette, úgyhogy ez már a pályázat letételekor szóban volt, és az önkormányzat akkor vállalta azt, hogy önrészből felújítja, tehát az a kezdeti fázisban felújításról volt szó. Azonban a szakvéleményezés szerint az épület menthetetlen állapotban volt, és több szempontból nem felelt meg a mai követelményeknek. Így tavaly lebontották ezt az épületet, és helyére egy teljesen újat építenek, ami nagyon hasonlít az eredetire, építészeti sajátosságaiban követi azt. Ennek az épületnek az ügykezelését a Székelyudvarhelyi Városi Könyvtár kapta meg, tehát ők fogják működtetni ott a programokat, planetáriummal és egyéb csillagászathoz, természettudományokhoz kapcsolódó tevékenységekkel. Az épület szomszédságában lesz egy tetszetős, modern játszótér, ahová ugye ki lehet majd vinni a gyermekeket, ami megfelelő kikapcsolódást fog kínálni kávézóval és egyéb rekreációs terekkel, és ugye ennek az épületnek a szomszédságában épült el az a lombsétány is, amely egy sajátos perspektívájú városnézést kínál majd az ott lakóknak. Már most az építkezés alatt látszik, hogy egy olyan élményt tud majd nyújtani mind oktatási, mind pedig szabadidős tevékenységek szempontjából, melyre korábban nem volt lehetőség a városban. A tanösvény jellegét az két dolog adja, egyrészt ugye a kertészeti munkálatok során olyan különleges növényeket fognak beültetni, amelyeket ugye a pályázat előír, amelyekkel máshol nem nagyon lehet találkozni a környéken, illetve ugye azáltal, hogy a lombsétány az a fák lombkoronájának magasságában vezet, van egy ilyen körrész is, amikor körbe lehet járni ugye egy fának a lombkoronáját, ezáltal mind a flóra, mind pedig a fauna megfigyelésére egy teljesen új perspektívát fog kínálni. Mikorra készül el a sétány? Az ütemezés szerint ebben az évben késő nyár, kora őszre várható az, hogy befejeződnek a munkálatok. Nyilván itt akkor, hogyha valamilyen technikai probléma nem fogja akadályozni ezt a befejezést, és utána következik a lezárása majd a pályázatnak, illetve a könyvtárnak az átköltözése, és hát nyilván a programoknak az elindítása. A lombsétány 2 hektáros területen várja elkészülte után a látogatókat. A tervek szerint a nyár végén, ősz elején már látogatható lesz.